Az Aquitán FC Csákvár nem számíthatott az eltiltott Major Gergő és egyben Viktor játékára, de sérülés és betegség miatt Koch Attila és Baracskai Roland sem állt Visinka Ede vezetőedző rendelkezésére. A másik oldalon ezúttal kimaradt a kezdő csapatból a házi góllövő listát vezető Lukács Rajmond, aki csak a kispadon kapott helyet. Az első helyzet a vendégek előtt adódott a negyedik percben egy eladott labda után, már is Dominik került hatalma az ittszerbe, Markek Tamás azonban nagy bravúrral védeni tudott. A 9. percben aztán megszerezte a vezetést az Aquitál, Kocsis Bence labdájával Mim Gergely ment el a bal oldalon, centerezését pedig Daru Bence becsúszva a léc alá lőtte. A 21. percben Madarász Márk szögletét fejelték ki a védők, a labda visszakerült a sarokrúgást elvégző Madarászhoz, akinek lövését a rövid alsó elől piszkálta ki Uram János. A 28. percben aztán egy szerencsés góllal egyenlített a Békés Csaba, Horváth Péter centerezett a bal oldalról, a Paudics Patrik elől menteni igyekvő Nándori Botont pedig saját kapujába terelte a labdát 1-1. Nem sokáig tartotta magát a döntetlen, a 34. percben Radics Márton kapott labdát a jobb oldalon, beadására kiválóan érkezett Mim Gergely, aki okosan a hosszú sarokba csúsztatta a labdát. Az első félidőt Kovács Ádám lövése zárta, ám Markek a helyén volt és maga biztosan védett. A második játékrész első helyzetére bő negyed órát kellett várni, ekkor Radics lekészítése után Vukasovics lövését védte Uram. Egy perc múlva a másik oldalon már rezdült a háló, Gránic Patrikról feledkezett meg a hazai védelem, a csabai támadó lövésébe belevetődött a menteni igyekvő Albert István, a megpattanó lövés pedig Markek kapust becsapva a hálóba hullott. A 68. percben visszavehette volna a vezetést az Aquitál, Mim labdájából Madarász került lövőhelyzetbe, azonban próbálkozása elkerülte a csabai kaput. A vendégek szinte azonnal büntették a kihagyott helyzetet, egy villámgyors akció végén Horváth Péter került zicserbe, és kíméletlenül kihasználta az adódó lehetőséget. A fordítás megfogta a hazai csapatot, a vendégek pedig éltek a lehetőséggel. A 71. percben Gránic keresztpasszát Szabó Péter lőtte a hosszú sarokba. A 73. percben újra betalált a Viharsarki együttes, Paudics Patrik és Lukács Rajmond játszott zicserig egy akciót, melyet a csereként beálló Lukács váltott gólra. A hazai csapat a hirtelen jött tetemes hátrány ellenére sem adta fel, a 91. percben sikerült a szépítés, Vukasovics remek beívelését a jó ütemben érkező László Noel lőtte a csabai kapuba. Ez a gól azonban már csak szépségtapasznak volt elegendő, a Békés Csaba 5-3-ra nyert az Aquitál FC Csákvár otthonában.